Nem tudom, mikor kezdtük el ezt játszani. Az, hogyha megvan minden, akkor kötelességünk jónak lenni. Vagy jól lenni. Nem jön akkor, ha nem. Mi van akkor, ha nem tudom, van tető a fejed felett, van telefonod, pénzed, még ha nem is sok. Vannak barátaid, akik írnak néha. De mégis ott van benned ez az üresség, amit nem tudsz megmagyarázni. És ilyenkor jönnek azok a gondolatok, vagy legalábbis mondatok, amiket szoktam kapni, hogy de hát örülj neki, vagy másnak biztosan rosszabb a helyzete, vagy ne panaszkodj már ennyit. De baszki, attól mert másnak rosszabb, attól még nekem is lehet szar. És nem érzed magad hálatlannak, csak nem érzed magad jól. És azt érzem, hogy erről senki se beszél. És nyilván az van, hogy kívülről minden okénak tűnik. És lehet, hogy azt mondhatod, hogy minden rendben van, mert hát miért is mutatnád ki, hogy mi zajlik benned igazán. Nyilván nem akarod ezzel is másokat terhelni a saját problémáiddal, de belül meg, nem tudom, csend van. Vagy inkább zaj, amit nem hall más. És a legrosszabb az egészben, hogy elkezded megkérdőjelezni saját magadat. Hogy biztosan velem van a baj. Vagy én rontottam el valamit, hogy miért nem tudok egyszerűen boldog lenni. Miért nem tudok egyszerűen örülni annak, amin van. Miért nem tud boldoggá tenni az, aminek boldoggá kellene, hogy tegyen. Tehát amit elvileg nem tudom, azért csinálok, amit szeretek, vagy azért van, amért szeretem. És én is ezeket kérdezgetem magamtól. De tudjátok mit? Szerintem nem az a baj, hogy nem vagy boldog, hanem az, hogy mindenki azt hazudja, hogy az. Tehát az, hogy mindenki azt hazudja, és csak ezt látod a mai világban, teljesen félre kommunikál az összes social platform. Felmész az Instagramba, és azt látod, hogy tömérdekű, gazdag emberek vannak, nagyon gyönyörű, szép emberek, mindenki happy, boldog, mindenki mosolyog a sztorikban, mennek ezek a motivációs bullshit tartalmak, de senki nem rakja ki azt a részt, amikor este csak fekszik, amikor nem tud aludni, és azt érzi, hogy valami hiányzik, de fingja sincs, hogy mi. És ilyenkor jön az a gondolat, amit nem mersz kimondani, hogy lehet, hogy ez az egész, nem tudom, nem ilyen, mint ahogy ígérték. És nem mondta senki, hogy a normális élet az ennyire üres tud lenni. És mégis valahol mélyen ott van az érzés, hogy nem szabad feladni. És tudom, hogy ez elcsépelten hangzik, de nem szabad. Mert nem attól leszel erős, hogy te mindig jól vagy, és hogy minden szipi-szupi hiper jó, meg minden jól működik, hanem attól, hogy te akkor is mész tovább, amikor valaki feladná. Mert ott dől el, hogy mennyire akarod a dolgot. Mert vannak olyan emberek, akik el se jutnak odáig, hogy azon elgondolkozzanak, hogy mi lenne, ha.
hanem ők föladják. Ez a csatorna hát ilyesmi tartalmakról fog szólni. Szeretnék olyan dolgokról is beszélni, amiket az ember lenyel általában, és amikről nem mer beszélni, amikről hajnalokban egyszerűen, amikor nem bírsz aludni, és csak ülsz az ágy szélén és gondolkozol, mert félsz beszélni az érzéseidről. És szeretnék olyan vlogokat vagy kisfilmeket csinálni, amikben olyan dolgokról beszélek, amiknek az emberek nagy többsége nem beszél, vagy legalábbis nem mer. És ha te is így érzel, akkor én csak annyit mondok, hogy nem vagy egyedül. Ezek voltak a néma gondolatok.